Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra a csatornán. Tibi vagyok, és a mai videó témája az amerikaiak hétköznapi szokásai, amelyek számunkra, európaiaknak, különösen magyaroknak meglehetősen furcsának tűnhetnek. Biztosan sokan láttatok már amerikai filmeket, vagy talán jártatok is az Egyesült Államokban, és észrevettetek olyan dolgokat, amiken csak a fejeteket csóválhattátok. Ma ezekből válogatunk, és garantálom, hogy néhány szokás igazán meg fog lepni titeket. Vágjunk is bele! Az egyik legmeglepőbb szokás az amerikaiaknál, hogy sokan egyáltalán nem veszik le a cipőjüket, amikor belépnek az otthonukba. Míg Magyarországon és a legtöbb európai országban alapvető illemszabály, hogy az ajtónál levesszük a cipőnket, addig az amerikaiak többsége ugyanazzal a cipővel járkál a nappaliban, amelyben korábban az utcán közlekedett. Gondoljatok csak bele, mennyi szennyeződés, baktérium és kosz kerül így a lakáspadlójára, majd onnan az ágyra vagy a kanapéra. Az amerikai filmekben is gyakran látjuk, hogy a szereplők cipőben teszik fel a lábukat az ágyra vagy a kanapéra. Ez nem valamilyen filmes túlzás, hanem tényleg a valóság. Egy amerikai felmérés szerint az emberek közel 60%-a rendszeresen cipőben közlekedik otthon. Természetesen ez nem igaz mindenkire, hiszen sok amerikai család, különösen azok, ahol ázsiai vagy európai gyökerek találhatók, szigorúan betartja a cipőlevételi szabályt. Érdekes módon ez regionálisan is eltér. A keleti parton és a nagyvárosokban gyakoribb, hogy leveszik a cipőt, míg a déli államokban és a vidéki területeken inkább ragaszkodnak a cipőviseléshez otthon is. Az amerikaiak nem csak cipőben feküdnek az ágyon, de teljesen normálisnak tartják azt is, hogy pizsamában vagy melegítőben menjenek ki közösségi helyekre. Magyarországon elképzelhetetlen lenne, hogy valaki pizsamanadrágban sétáljon be a helyi Sparba vagy CBA-ba, de az Egyesült Államokban, különösen a kisebb városokban ez teljesen megszokott látvány. A Walmart áruházak vásárlói között rendszeresen látni pizsamanadrágos, papucsos embereket, akik láthatóan éppen csak kiugrottak otthonról. Ez a jelenség annyira elterjedt, hogy létezik egy internetes oldal is, a People of Walmart, amely kifejezetten az áruházban készült, különc öltözékű vásárlók fotóit gyűjti össze. Nem csak a szupermarketekben, hanem a reptereken is gyakran látni pizsamában vagy melegítőben utazó amerikaiakat. Számukra a kényelem sokszor fontosabb, mint a társadalmi elvárásoknak való megfelelés. Ez a fajta laza hozzáállás az öltözködéshez részben az amerikai individualizmus tükrözi, ahol az egyéni szabadság és kényelem gyakran felülírja a közösségi normákat. Az amerikaiak otthoni szokásai közül egy másik meglepő jelenség, hogy sokan az ágyat nem csak alvásra használják. Míg Európában az ágy általában a hálószoba része, és főként alvásra szolgál, addig az amerikaiak számára az ágy gyakran több funkciós bútorként is funkcionál. Sokan esznek, dolgoznak, tévét néznek az ágyban, sőt, egyes felmérések szerint az amerikaiak egyharmada rendszeresen az ágyban vacsorázik. Mindezt ráadásul néha cipőben teszik, ami higiéniai szempontból igencsak kifogásolható. Különösen a kollégiumokban vagy kis egyterű apartmanokban élők körében figyelhető meg, hogy az ágy központi életteret jelent. Egy amerikai egyetemi felmérés szerint például a diákok 80%-a használja az ágyát tanulásra is. Ez a szokás részben az ottani lakhatási kultúrából ered. Az amerikai otthonok gyakran tágasabbak, mint az európaiak, így a hálószobák is nagyobbak lehetnek, és jobban alkalmazhatók több funkció betöltésére. Az ágy, mint több funkciós bútor gondolata annyira beépült a mindennapi életükbe, hogy külön iparág alakult ki erre. Például ágyban használható asztalkák, speciális háttámlák és sok más termék kifejezetten ezt az életmódot szolgálja. Az amerikai étkezési kultúra egyik legszembetűnőbb jellemzője az óriási adagok. Ha valaki először jár amerikai étteremben, biztosan megdöbben az étel mennyiségén, amit egy átlagos főételként tálalnak. Míg Magyarországon vagy Európában az éttermek többségében egy főétel általában egy étkezésre elegendő, addig az Egyesült Államokban nem ritka, hogy egy éttermi adag akár 2-3 étkezésre is elég. Különösen igaz ez a gyors éttermekre, ahol az italok mérete is megdöbbentő lehet. Amerikában a legkisebb üdítős pohár mérete gyakran nagyobb, mint Európában a közepes vagy akár a nagyméretű.
Az olyan népszerű étteremláncokban, mint a Cheesecake Factory, egy átlagos tésztaétel közel 1000 g, ami majdnem háromszorosa egy európai adagnak. Az adagok mérete az évtizedek során folyamatosan nőtt, így az elmúlt 50 évben az átlagos éttermi adag mérete akár 80-90%-kal is megnövekedett. Ezt a jelenséget gyakran adaginflációnak nevezik, és jelentősen hozzájárul az amerikai lakosság körében tapasztalható elhízási problémákhoz. Ha tetszenek az ilyen típusú videók, mindenképpen nézz körül a csatornámon, ahol számtalan hasonló tartalom vár rád. Nézz körül nyugodtan, nem hajt a tatár. Nem csak az éttermekben, hanem a szupermarketekben is szembesülhetünk az amerikaiak adagok iránti megszállottságával. Míg Magyarországon általában normál méretű kiszerelésben vásárolhatunk élelmiszereket, addig az amerikai szupermarketekben megszokottak a családi, sőt akár több család számára elegendő méretek is. Ez különösen igaz olyan tartós élelmiszerekre, mint a gabonafélék, chipsek vagy üdítők. A Costco nevű nagykereskedelmi láncban például 80-100 darabos csomagokban árulják a tojást, közel 5 kg-os kiszerelésben a rizst, és nem ritka a több literes tej vagy gyümölcslé sem. Egy átlagos amerikai nagybevásárlás után a hűtőszekrény roskadásig megtelhet, hiszen az amerikaiak rendszerint ritkábban vásárolnak, de olyankor nagyobb mennyiséget vesznek egyszerre. Ez a fajta fogyasztási szemlélet részben gazdasági okokkal magyarázható, hiszen a nagyobb kiszerelések általában alacsonyabb egységárat jelentenek, részben pedig gyakorlati megoldást kínál egy olyan társadalomban, ahol az emberek gyakran távolabb laknak az üzletektől és autóval járnak vásárolni. Az amerikai szupermarketek polcai között sétálva úgy érezhetjük, mintha minden a bőség és a pazarlás kultúráját tükrözni. Az amerikai egészségügyi rendszer talán a legmegdöbbentőbb jelenség európai szemmel nézve. Míg Magyarországon és a legtöbb európai országban az állami egészségbiztosítás alapvető ellátást biztosít minden állampolgárnak, addig az Egyesült Államokban az egészségügyi ellátás elsősorban magánbiztosításokon alapul, és elképesztően drága lehet. Egy egyszerű mentőautós szállítás ára akár $3000 is lehet, egy vakbélműtét pedig átlagosan $25,000 kerülhet biztosítás nélkül. Nem csak a jelentősebb beavatkozások, de a rutinvizsgálatok is rendkívül költségesek. Egy alapvető vérvizsgálat ára akár több $100 is elérhet. Az amerikaiak nagy része retteg a kórházi számláktól, és ez nem alaptalan. Az egészségügyi tartozások a személyes csődök elsődleges okai az országban. Az egyik felmérés szerint az amerikaiak 60%-a elhalasztja az orvosi kezelést a magas költségek miatt, 40%-uk pedig arról számolt be, hogy már volt legalább $1000 váratlan egészségügyi kiadása. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videó nézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek. Szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. Az amerikai egészségügyi rendszer különlegessége, hogy a katonai szolgálatot teljesítők és a veteránok speciális ellátásban részesülnek. A Veteránügyi Minisztérium által működtetett egészségügyi rendszer valóban ingyenes vagy nagyon kedvezményes ellátást biztosít azoknak, akik katonai szolgálatot teljesítettek. Ez a rendszer ugyanakkor nem problémamentes. Gyakoriak a hosszú várakozási idők, és az ellátás minősége is változó lehet az egyes létesítményekben. Az aktív katonai szolgálatot teljesítők és családtagjaik számára a TRICARE program biztosít kiterjedt egészségügyi ellátást, amely a legtöbb civil biztosításhoz képest jóval kedvezőbb feltételeket kínál. Ez a kettősség, a katonai és a civil egészségügyi rendszer közötti különbség jól mutatja az amerikai társadalom hozzáállását a katonai szolgálathoz. Míg az állam bőkezűen gondoskodik azokról, akik a hazát szolgálják, addig a civil lakosság jelentős része nehézségekkel küzd az egészségügyi ellátáshoz való hozzáférésben. Ez a jelenség azt is megmagyarázza, hogy miért választják sokan a katonai pályát. Az ingyenes felsőoktatás mellett az egészségügyi ellátás az egyik legvonzóbb juttatás, amit a hadsereg kínálni tud. Meglepő lehet a magyarok számára az amerikaiak hozzáállása a gyógyszerekhez és a recept nélkül kapható készítményekhez.
Míg nálunk a gyógyszerek többségét patikákban árusítják, addig az Egyesült Államokban a szupermarketekben, drogériákban, sőt még a benzinkutakon is kaphatók különféle fájdalomcsillapítók, vitaminok és más készítmények. A receptre kapható gyógyszerek árai azonban gyakran rendkívül magasak. Egy havi inzulinadag például akár $300–400 is kerülhet biztosítás nélkül, ami 10-szerese a magyarországi áraknak. Nem véletlen, hogy sok amerikai a szomszédos Kanadából vagy Mexikóból szerzi be gyógyszereit, ahol ugyanazok a készítmények töredékáron elérhetőek. Az orvosi marihuána is újabban a közönséges, rekreációs célra használt marihuána legalizálása számos államban tovább színesíti a helyzetet. Különös látni, hogy míg egyes gyógyszerekhez nehézkes és drága a hozzáférés, addig a marihuána egyre több helyen szabadon megvásárolható az erre szakosodott üzletekben. Ez a kettősség jól szemlélteti az amerikai egészségügyi és gyógyszerészeti szabályozás ellentmondásosságát. Az amerikaiak borravalós szokásai szintén megdöbbentőek lehetnek a magyar turisták számára. Míg Magyarországon a 10–15%-os borravaló már bőkezűnek számít, és főként az éttermekben szokás, addig az Egyesült Államokban a 20% az elvárt minimum, és szinte minden szolgáltatásért illik borravalót adni. Nem csak a pincéreknek, hanem a taxisofőröknek, fodrászoknak, masszőröknek, szállodai dolgozóknak, sőt még a kávézók munkatársainak is. A borravaló nem csupán opcionális gesztus, hanem a szolgáltatás árának szerves része, mivel a vendéglátóiparban dolgozók alapbére rendkívül alacsony lehet, akár $2–3 óránként. Ez azt eredményezi, hogy a megélhetésük nagyban a borravalóktól függ. Amennyiben valaki nem ad megfelelő borravalót, az nem pusztán udvariatlanság, hanem komoly anyagi kárt okoz a kiszolgálónak. Ez a rendszer annyira mélyen beépült az amerikai társadalomba, hogy a számlákon gyakran feltüntetik a javasolt borravaló összegét különböző százalékokkal, és egyes helyeken nagyobb társaságok esetén automatikusan hozzáadják a borravalót a végösszeghez. Az amerikaiak ezt teljesen természetesnek tartják, míg a legtöbb európai turista kulturális sokként éli meg. Ha tetszenek a videók és szeretnél hozzájárulni ahhoz, hogy még több ilyen videó készüljön, akkor a köszönet gombbal megteheted. Nem kötelező persze, de minden egyes támogatás nagyon jól jön, és tényleg sokat jelent nekem. És már az is rengeteget számít, ha megnézed a videót, dobsz egy lájkot, vagy csak írsz egy kommentet. Köszönöm előre is. Végül pedig egy olyan kulturális különbségről van szó, amely talán a leginkább megosztja az amerikaiakat és az európaiakat, a mértékegységrendszer. Az Egyesült Államok a világ egyik utolsó olyan országa, amely még mindig ragaszkodik a birodalmi mértékegységekhez, úgy mint a hüvelyk, láb, yard, mérföld, font és gallon. Míg a világ nagy része, ideértve Magyarországot is a metrikus rendszert használja, addig az amerikaiak számára teljesen természetes, hogy a távolságot mérföldben, a súlyt fontban, a folyadékokat pedig gallonban vagy unciában mérik. Ez a különbség nem csak a mindennapi életben okoz nehézségeket a külföldi látogatóknak, hanem számos félreértéshez és akár balesethez is vezetett már. Egy híres példa erre az 1899-es Mars Climate Orbiter űrszonda elvesztése, amely azért zuhant be a Mars légkörébe, és semmisült meg, mert a mérnökök egy része metrikus, másik része pedig birodalmi mértékegységekkel dolgozott. Az amerikaiak annyira ragaszkodnak a saját rendszerükhöz, hogy bár hivatalosan már az 1870-es években elindult a metrikus átállás folyamata, a gyakorlatban alig történt előrelépés. Az útjelzőtáblák a távolságot mérföldben mutatják, a benzint gallonban mérik, és az időjárás jelentésekben Fahrenheit fokban adják meg a hőmérsékletet. Ez volt a mai videó az amerikaiak számunkra szokatlan szokásairól. Remélem sikerült új dolgokat bemutatnom, nem csak azokat, amelyeket már a filmekből ismertek. Ha tetszett a videó, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradjatok le a következő érdekes tartalmakról. Ti jártatok már az Egyesült Államokban? Mi volt számotokra a legmeglepőbb az amerikai kultúrában? Írjátok meg a hozzászólásokban, honnan néztek most minket, és mi volt a legnagyobb kultúrsokk, amit átéltetek Amerikában, vagy amit amerikai filmekben, sorozatokban láttatok. Köszönöm, hogy velem tartottatok, jövő héten is várlak titeket egy újabb izgalmas videóval.